150 vitorlásból álló úszófolyosó, tucatnyi vízimentő és rendőrségi motoros, három kórházhajó a vizen és több száz szervező garantálta a biztonságot a 42. Lidl Balaton átúszáson. 1100 hazai településről és 51 országból érkeztek résztvevők, hogy átússzák vagy éppen szappal áthúzzák a Balatont. A szombati változékony időjárás miatt egy nappal elhalasztották a rajtot, de így is több mint 11 000-en indultak neki választott távjuknak. A legtöbben több mint 9 000-en a klasszikus 5,2 kilométeres távot teljesítették, vagyis Répfülöpről indulva úsztak át Balatonboglárra. Akik ezt még soknak gondolták, a 2,6 kilométeres féltávra neveztek. Az első vízbe szállókat még tökéletes körülmények fogadták. Kellemes 26-27 Celsius fokos víz, gyenge szél és napsütés. Később azonban megélénkült a délnyugati szél, felerősödött a hullámzás, ami megnehezítette az úszók dolgát. Főként azokét, akik először indultak neki ennek az erőpróbának. Nagyon nagy öröm volt, hogy végig azt éreztem, hogy ezt meg fogom tudni csinálni, pedig előtte nem voltam benne biztos. 256 a Balatonon keresztül iszonyérmény volt, és ez volt az első úszásom. Pár évvel ezelőtt még nem tudtam lemenni befogott orr nélkül a víz alá. Én ezt egy műsor miatt tanultam meg. A szervezésre meg annyit, hogy le a kalappal. Elképesztő helyes volt mindenki, akit láttam, hogy megállt, és a vitorlásoktól kértek segítséget, szőlőcukor, ital, jelzem, nem álltam meg sehol. Pedig nagyon gondoltam, hogy egy fotót elküldök a feleségemnek, aki itt vár mindig a célba. Amikor félmaratonokat futottam, meg ilyesmi, egy picit hullámzott a víz, ami nehezítette a dolgot, de elképesztő élmény volt. Az első átúszásnak az volt a története, hogy valami extrém dolgot akartunk csinálni, és hát édesanyja is elég fiatal még ahhoz, hogy bevállalja ezt a dolgot. Bakancslistámon szerepelt már hosszú évek óta, az ötlet a fiamé volt az idén, én pedig úgy voltam bele, hogy a múlt héten sikerült megúsznom a Dunán egy 5,2 kilométeres távot, és azt mondtam, hogy ha azt tudom teljesíteni, akkor eljövök a Balaton átúszásra is, és teljesítettem. Nagyon jó volt, én a víztől féltem, hogy hideg lesz a víz. Nagyon jogadtak minket, hogy a ponty lerágja a lábodat, meg hideg lesz a végére, meg nem tudom, rossz idő, nem, nagyon jó volt. Ballagásomra kaptam a barátomtól, Mátétól ezt az átúszást, és rábeszéltem a kistestvérem is, mi elsőre úsztuk át, Máté már 31-ére, és hát mint volt úszó, azt tudom mondani, hogy meg lehet csinálni, nem olyan nehéz, a hullámok nehezítettek, de nagyon jó volt az idő, nagyon jó volt a szervezés, nagyon élveztük az egészet. Mindenképpen élményt szerettem volna neki adni, mivel úszók voltunk, ezért az úszás így adott volt, és akkor ő még nem volt az átúszáson, úgy voltam vele, hogy együtt majd megcsináljuk. Szerintem most nagyon jó volt az idő, az úszás is kellemes volt, úgyhogy élveztük mindannyian, szerintem nagyon. Először vagyok itt, szívem miatt tanácsolták az úszást, most kezdtem el pár hónapja, és ez egy nagyon jó kihívás volt nekem. Balatont amúgy is szeretem. Kipróbáltam egyszer medencébe, hogy sikerül-e, és megvan. Jövőre még jobb lesz. Tegnap volt a szülinapunk, úgyhogy nem örültünk annyira, hogy ugye elhalasztották egy nappal, mert akkor lett volna igazán buli, hogyha aznapra pont át is tudjuk úszni. Nekem nagyon jó élmény volt, bár nem szoktam nyílt vízen úszni, úgyhogy nagyon sokat nyeltem is útközben. De nagyon jó volt, először úszlam, Ákos is, de szerintem én nem utoljára. Egy évet kell várni azt, hogy újra átúszunk. És egy évet kell újra várni azt, hogy születésnapunk legyen. Úgyhogy boldog születésnapot nekünk. Leges-leges-legelső Balaton átúszás. Három országból, az Egyesült Államokból, Belgiumból és Magyarországról, mindenki máshol él. De tavaly körbe futottuk, az idén átúsztuk, és jövőre még nem tudjuk, mit tudunk csinálni. Istenem, éreztük magunkat, és mindenki úszált egyszer a Balaton. És azért Sexy Pont, mert a Zsóka ezt álltak, és egyen sapkánk van. Éljen a Balaton!